Négyen előzetesben 12 fős cigarettacsempész bűnszervezetre csaptak le a NAV észak-alföldi pénzügyi nyomozói. Együttműködési megállapodás, integrált digitális városi közgyűjtemény kialakítását tervezi a Józsa András Múzeum a Móricz Zsigmond megyei és városi könyvtárral. Tradicionális előadások, 7 ország 11 néptánc együttese vesz részt a 8. Nyírség Nemzetközi Néptáncfesztiválon augusztus 15-e és 21-e között Nyíregyházán. Tizenkét fős cigarettacsempész bűnszervezetre csaptak le a NAV észak-alföldi pénzügyi nyomozói. A Kölcsei Televízió híradóját látják. Köszöntöm Önöket! A gyanúsítottak Nagyhódos térségében álcázott járművekkel hozták az országba illegálisan a dohányárut. A csoport 4 tagját előzetes letartóztatásba helyezte a Nyíregyházi Járásbíróság. A NAV Nyíregyházi pénzügyi nyomozói az elmúlt 5 évben immáron 11 olyan cigarettacsempészetre szakosodott bűnszervezetet számoltak fel, amely a zöld határon tevékenykedett. A sorozatos rajtaütések hatására az elkövetők egyre nehezebben felderíthető módszereket alkalmaznak. A napokban leleplezett csempészbandához kötődik többek között az is, hogy NAV-os szolgálati járőr autónak álcázott kocsival, máskor az E.ON áramszolgáltató társaság logójával felmatricázott Ford Ranger-rel szállítottak illegális füstölnivalót. Bár mindkét helyszínről elmenekült az elkövető, a pénzügyi nyomozók kiderítették kilétüket. A gyanú szerint mintegy 60 ezer doboz adózatlan cigarettát hozattak át gyalogosan Ukrajnából a zöld határ szárazföldi szakaszán. A rajtaütés napján 36 pénzügyi nyomozó és pénzügyőr egyszerre 12 helyszínen tartott házkutatást, ezzel végleg felszámolva a teljes bűnbandát. Az egyik elkövető lakcímére nagyobb erővel, fokozott biztonsággal kellett kivonulnunk, tekintve, hogy információink szerint oda korábbiakban 30 többnyire erőszakos bűncselekmény miatt elítélt személy volt bejelentve. A pénzügyi nyomozók egyebek mellett nagyértékű gépjárművet is lefoglaltak a költségvetéstért, mintegy 40 millió forintos kár enyhítésére. A pénzügyi nyomozók az ügyben 8 személyt hallgattak ki gyanúsítottként, akik közül 4 férfi jelenleg előzetes letartóztatásban van. A csoport további 3 tagja ellen körözést rendeltek el. Jelentős vagyoni hátrányt okozva a bűnszervezetben üzletszerűen elkövetett költségvetési csalás miatt a társaság vezetője akár 16 év szabadságvesztést is kaphat. Útszéli kerítésnek és padnak ütközött, majd árokba borult egy személyautó Nyír-Bogdány belterületén tegnap éjszaka. A jármű vezetője megsérült, őt kórházba szállították. A sofőr feltehetően ittas állapotban vezetett. Integrált digitális városi közgyűjtemény kialakítását tervezi a Józsa András Múzeum a Móricz Zsigmond megyei és városi könyvtárral. Ennek érdekében együttműködési megállapodást is kötött a két intézmény, amely további 8 közös pontot tartalmaz. A sajtótájékoztatón Nyíregyháza alpolgármestere kiemelte, a Józsa András Múzeum egy a Magyar Posta által kibocsátott bélyegre is rákerül majd. Az elmúlt időszakban több megállapodást is kötött a Józsa András Múzeum a város cégeivel, valamint más kulturális intézményekkel egyaránt. Most a Móricz Zsigmond megyei és városi könyvtárral írtak alá megállapodást, annak érdekében, hogy közösen tudják alakítani Nyíregyháza kulturális életét, hangzott el a sajtótájékoztatón. Mi az átalakításnak gazdagítását gondoltuk, tehát a mai megállapodás is erről szól, hogy a Móricz Zsigmond megyei és városi könyvtár és a Józsa András megyei hatókörű városi múzeum között történt meg ez a megállapodás. A megállapodásnak 9 pontja van, és arról szól, hogy működjünk minél hatékonyabban úgy együtt, hogy a város kulturális életét ezzel is jobban elő tudjuk segíteni. Tehát ahonnan kiindult a beszélgetés igazgatónővel, amikor leültünk és beszélgettünk erről, akkor a lényeg az volt, hogy ugye a mai világban egyre jobban a műtárgyakat digitalizálás alá vonjuk, és minél szélesebb körnek meg tudnánk mutatni.
A közös tervek között szerepel többek között a szakkönyvtárak együttműködése, a könyvkiadói tevékenység összehangolása és a közös pályázatok is. Kiemelt szerepet kap majd a digitalizáció, amelyet szintén együttesen szeretne a két intézmény annak érdekében, hogy minél gyorsabban, minél több platformon elérhető legyen a könyvtár és a múzeum archívuma. Vannak digitalizálási pályázatok. Ezeket is, hogyha lehetőségünk van, hangoljuk össze, vagy közösen vegyünk részt ezeken a pályázatokon, mint ami egyébként volt már a könyvtár és a múzeum között, amikor a Nyírvidék című folyóiratot digitalizálta a két intézmény. Bízunk benne, hogy a jövőben is hasonló pályázatokat írnak ki, hiszen el is készült a könyvtári digitalizációs stratégia, ami pont erre hívja fel a hangsúlyt és a figyelmet, hogy mennyire fontos a közgyűjteményekben megőrzött nem csak nyomtatott dokumentumok, de videók, hanganyagok archiválása és megőrzése az utókor számára. A sajtótájékoztatón a város alpolgármestere is részt vett, aki egy friss hírrel kezdte köszöntőjét. Urik Attila még tavaly kereste meg a Magyar Posta ZRT bélye kibocsátással foglalkozó részlegét, azzal a kéréssel, hogy a jövőre kerek évfordulót ünneplő Józsa András Múzeum kerüljön bélyegre is ezentúl. A Magyar Posta ZRT tanácsa elfogadta az egyik javaslatunkat, és a Józsa András Múzeum, amely jövőre 150 éves lesz, rá fog kerülni hivatalosan a Magyar Posta által kibocsátott és értéken megjelölt bélyegre, ami nagyon-nagy öröm a számomra, mert Nyíregyházának egy kulturális intézménye sem volt még rajta, sőt, Nyíregyházán is magánkiadások vannak, bélyegek, amelyek megjelentek eddig a magyar fiatal történetben, és nem hivatalos kibocsátásnak a részei, illetve azt gondolom, hogy ez egy hatalmas reklámfelület, ezt nem csak Nyíregyházán láthatják, hanem lényegében bármely Magyar Posta hivatalba bemennek, ráragaszthatják a kis borítékukra. Urik Attila a sajtótájékoztatón hozzátette, mivel magyar témájú bélyegeket sokan gyűjtenek szerte a világban, ezért határokon túlra is elmehet a híre annak, hogy Nyíregyházán van Magyarország egyik legrégebbi közgyűjteménye és múzeuma. 7 ország, 11 néptánc együttese vesz részt a 8. Nyírség Nemzetközi Néptánc Fesztiválon augusztus 15-e és 21-e között Nyíregyházán. A rendezvényre többek között tájvani, orosz, olasz, horvát és portugál néptánc együttesek érkeznek, akik amellett, hogy előadásaikban bemutatják országuk tradicionális táncait, a helyi közönséget is tevékenyen bevonják a néptánc varázslatos világába. Hasonló stílusú táncokkal találkozhatnak majd azok az érdeklődők, akik kilátogatnak majd a sorrendben 8. néptáncfesztiválra. A nagyszabású folklór eseményt 21 éve rendezik meg. 1996-tól 2009-ig 7 alkalommal tartották meg 2-3 évenként az önkormányzat támogatásával. Hosszabb szünet után 2017-ben a helyhatóság kiemelt segítségével tér vissza a népszerű rendezvény, hangzott el a program keddi sajtótájékoztatóján. Mivel folyamatos munkájuk van benne, folyamatos utánpótlásról is gondolkodnak. Éppen ezért tavaly a Vidor Fesztivál idején polgármester úr összehívta az egyetemnek a vezetőit, és felvetette ezt a lehetőséget, hogy egy nagyobb városi szerepvállalással egy olyan nagyszabású néptáncfesztivált kellene rendezni, pontosan a hagyományainkra visszatekintve, amely a itt élőknek is ad egy pluszt. Az idei fesztivál ideje alatt 11 helyszínen 26 programot tartanak. A rendezvényre összesen több mint 20 fellépő művészeti csoport 400 táncosa, zenésze, énekese érkezik a néptánc, a népzene és a világzene területéről. A 11 fellépő táncegyüttesből 4 magyar, de érkeznek csoportok Oroszországból, Romániából, Horvátországból, Portugáliából, Tajvanról és Olaszországból is. A nyíregyházi magyar együttesek, az Igrice, a Szabolcs, a Figurás és a Nyírségtánc együttes a szokásos formáját fogja hozni, tehát mi az autentikus, eredeti, jól bevált és nyíregyháziak által nagyon szeretett táncainkat, Magyarország és erdélyi táncainkat fogjuk bemutatni. De meg egy kicsit valaki délvidéki táncot is bemutatta például a Vajdaságból. De ugye a külföldi együttesek, ők teljesen másak van, ahol nem a paraszti kultúrát őrzik, mint a mi táncainkban, hanem városi folklór tulajdonképpen, vagy város környékét, vagy a polgári kultúrát, és ők azt fogják bemutatni, mint néptáncokat. Ugye Magyarországon a nép alatt
korábban, a 18-19. Században inkább a parasztságot értettük, és mi ennek a táncait, hiszen ez nálunk a parasztok tökélyre fejlesztették a táncaikat, és mi ezt mutatjuk be. A szervezők úgy állították össze a programot, hogy az a táncegyüttesek és a közönség igényeinek egyaránt megfeleljenek. Az első augusztus 16-ai fesztiválnap gála műsorral és a Cimbali Band koncertjével kezdődik a Kossuth téren. Másnap délután a Nemzeti Nap és két néptánc gála következik a műsorban. Megint csak várunk ide délután mindenkit a Kossuth térre, hiszen ez egy olyan érdekes napja a fesztiválnak, amikor személyesen is találkozhatnak. Tehát nem csak színpadi körülmények között láthatják a táncosokat, hanem igazán beállhatnak hozzájuk itt a Kossuth téren, beállhatnak egy körbe táncolni velük, megnézhetik közelebbről őket, a viseleteiket, beszélgethetnek velük, és ez mindig érdekes programja szokott lenni a fesztiválnak. Szeretik is a nyíregyháziak, mindig sokan vannak a téren, most is várunk mindenkit nagy szeretettel. És aztán két nagy műsor természetesen, mert hogy a Világok Tánca 17-én este a Szabadtéri Színpadon, illetve 18-án a Határtalanul című műsor. A nyíregyházi és vidéki fellépések után a külföldi és magyar néptánc csoportok augusztus 20-án vasárnap a városi ünnepségen vesznek részt. Majd a Világok Zenéje című műsor keretében az együtteseket kísérő zenekarok adnak koncertet. A fesztivál záró gála műsor este 8 órakor kezdődik. A programot késő este tűzi játék zárja Nyíregyházán. A Nyíregyházi Állatpark Grévi Zebra tenyész csapatában egy hónapon belül két kis csikó is napvilágot látott. A tarzanösvény lakóiról hamarosan, előtte nézzük a híradó további témáit. Két cápa is képviseli a nyíregyházi színeket a Nemzeti Együttesben. A Blue Sharks kosarasai közül Makánszki Máté a Tallinnban rendezett U18-as B-divíziós Európa-bajnokságon volt húzó embere a magyar csapatnak, míg Bús Iván a tajvani univerziádéra készülő magyar kosárlabda válogatott keretnek a tagja. Új edzővel, Márton Istvánnal és a korábbi szövetségi kapitány Csank János szakmai tanácsaira támaszkodva készül a megyei első osztályra a tarpai futballcsapat. Az újonc célja a biztos bennmaradás kiharcolása. A tarpa a nyitófordulóban a legutóbbi bajnok Balkányt fogadja. A Nyíregyházi Állatpark Grévi Zebra tenyész csapatában egy hónapon belül két kis csikó is napvilágot látott. Ez idáig mind a kis csődör, mind a kis kanca az anyjukkal élt elkülönítve egy kifutóban. Most azonban gondozóik elérkezettnek látták az időt, hogy megismerkedjenek apjukkal is. Így a park tarzan ösvényén már együtt látható a Grévi Zebra család. A Nyíregyházi Állatpark 2008 óta tart Grévi Zebrát. Ekkor érkezett a fajmegőrzési program keretében egy csődör Németországból, majd 2013-ban érkeztek meg kancái, lengyel és cseh állatkertekből Sóstófürdőre. A Grévi Zebra család igen termékeny, hiszen kifutójukban egy hónappal ezelőtt, két héten belül kétszer is kopogtatott a gólya. A Grévi Zebra csapat így már 5 tagot számlál, és a park tarzanösvényén ezentúl egy közös kifutóban látható. Ez idáig mind a kis csődör, mind a kis kanca az anyjukkal élt közös kifutóban. Ez így szokás nálunk, hiszen nagyon fontos, hogy felerősödjenek, mielőtt a csapat többi tagja is megismerkedik velük. Most azonban már mind a ketten egy hónapossá váltak, így itt volt az ideje, hogy megismerkedjenek apjukkal is. Ezentúl a Nyíregyházi Állatpark tarzan ösvényén 5 állatot is láthatnak, hiszen Füles, az apa is csatlakozott a csapathoz. A grévi zebra a legnagyobb termetű zebrafaj, és egyben a legnagyobb vadon élő lóféle. Természetes élőhelyén mindössze 2000 egyed él belőle. A fajt elsősorban élőhelyének szűkülése és a pásztorkodás terjesztése veszélyezteti. Ma kizárólag Dél-Etiópia és Kenya száraz területein, bozótosaiban fordul elő egyre kisebb számban. A többi zebrától eltérően ez a faj nem alkot állandó csordákat, a különböző nemű egyedek véletlenszerűen verődnek össze. A többi zebrafajtól, az alföldi és hegyi zebrától könnyen megkülönböztethető, hiszen hasa töve fehér, és a hátán a gerinc mentén fehérrel keresztezett sáv fut végig, s fülei is jóval nagyobbak. A Nyíregyházi Állatpark igazi kuriózum a zebrafajok kedvelőinek, hiszen a grévi zebra mellett az alföldi zebra két alfaja, a bőm és a Chapman zebra is megtekinthető egy másik kifutóban. Thank you.
két cápa is képviseli a nyíregyházi színeket a Nemzeti Együttesben. A Blue Sharks kosarasai közül Mokánszki Máté a Tallinnban rendezett U18-as B-divíziós Európa-bajnokságon volt húzó embere a magyar csapatnak, míg Bús Iván a tajvani univerziádéra készülő magyar kosárlabda válogatott keretnek a tagja. Vasárnap ért véget az U18-as magyar fiú kosárlabda csapat számára a B-divíziós Európa-bajnokság az észtországi Tallinnban. A nemzeti együttesnek Grúziával, Fehér-Oroszországgal, Bulgáriával, Izlanddal és Horvátországgal kellett összemérnie erejét a továbbjutásért. A magyar válogatott 3 vereség után elkapta a fonalat, és 2 győzelemmel zárt, a megszerzett 4. hely pedig azt jelentette, hogy a 9-16. Helyért küzdhetett a végjátékban. A csehek ellen ugyan még magabiztosan vették az akadályt, azonban a belgák és a portugálok már nagy falatnak bizonyultak, így végül a 12. helyen zárt Ferenczi Tamás csapata. Az együttes tagja volt a nyíregyházi Blue Sharks játékosa, Mokánszki Máté is, aki nem hozott szégyent a cápákra. Mokánszki Máté valóban a csapatnak a húzó embere volt, az egyik mérkőzésen őt választották egyébként a legjobb játékosnak a magyar csapatból, és úgy gondolom, hogy megállta a helyét, és méltóképpen képviselte nyíregyházát a válogatottnál. Bús Iván személyében egy másik nyíregyházi játékos is erősíti a magyar kosárlabda válogatottat, ő a tajvani univerziádéra készülő keretnek a tagja. A Blue Sharks irányítója Debrecenben edzőtáborozik a nemzeti együttessel, amely augusztus végén lép pályára Tajpejben az egyetemisták és főiskolások világjátékán. Remélem, hogy Iván ott lesz az utazókeretben, a képességei alapján mindenképpen ott kellene lennie, és remélem ez így is lesz. Ezzel ugyan a mi felkészülésünkből kiesik, de hát örömmel vállaljuk azt a terhet, hogyha sok válogatott játékosunk lesz, és megküzdünk ezzel a feladattal. A csapattársak közben már megkezdték a felkészülést a bajnokságra, mely idén összevont lesz, azaz lényegesen erősebbnek ígérkezik az NB1B, mint korábban volt. A cápák szeptemberben idegenben Bonyháron kezdik a szezont, majd első hazai mérkőzésükön rögtön a nagy rivális, a Veszprém csapata érkezik a Continental Arénába. Új edzővel, Márton Istvánnal és a korábbi szövetségi kapitány Csank János szakmai tanácsaira támaszkodva készül a megyei első osztályra a Tarpai futballcsapat. Az újonc célja a biztos bennmaradás kiharcolása. A Tarpa nyitófordulóban a legutóbbi bajnok Balkányt fogadja. Magabiztosan 7 pont előnnyel nyerte a megyei másodosztály Kelet-Magyarország csoportját a Tarpai együttes, amely így egy osztállyal feljebb kezdi a 2017-2018-as bajnokságot. Mégpedig új edzővel, mivel a vezetők Márton Istvánra bízták a szakmai munka irányítását. A tarpaiak július 6-án kezdték el a felkészülést, amelybe egy egyhetes edzőtábort is beiktattak. Senki sem távozott, viszont érkeztek új játékosok a csapathoz. 2 új játékos az, aki már aláírt hozzánk. Illés Gyula Nyírbátorból, aki már a rossz nyelvekkel ellentétben nem a pénzét jött számolgatni Tarpára, hanem azért, hogy a jövőre gondoljon, 35 évesen el tudja kezdeni az edzősködést. Másik új játékosunk Dávid Robi, a másik megyekettes csoportnak a gólkirálya. Megegyeztünk még egy belső védővel is, de hát ismerve már a játékosokat nem kellett csalódnom, hogy volt olyan játékos, akinek kevés volt az adott szó. Sajnos így róla lemaradtunk, de ami ettől fájóbb, hogy másokról is lemaradtunk miatt, amivel nem terveztünk más emberrel. A legnagyobb igazolásnak Csank János számít, a korábbi szövetségi kapitány ugyanis szakmai tanácsadóként segíti Márton István munkáját. Azt gondolom, hogy Csankmester nagyon sok mindenkinek, sőt szerintem mindenkinek tudna újat és jót mondani. Ő egy akkora tekintély, akivel azt gondolom, hogy megtiszteltetés együtt dolgozni. Nagyon sokat segít az észrevételeivel, ha kérdezek tőle bármikor, bármiben áll rendelkezésre. A tanácsait nagyon jó meghallgatni, játékosok is odafigyelnek rá. Az pedig, hogy hogy került Tarpára, ez kicsit talán véletlen is ez a dolog, hogy ez még télen kezdődött a sportbában, amikor meg akartunk hívni egy nevesebb vendéget. Ő akkor is egyből rendelkezésünkre, hát eljött és nagyon közvetlen volt mindenkivel. Aztán, mikor a Kárpátalja válogatottal mentünk Ciprusra, és a polgármesterünk Szécsi Szabolcs felkérte, hogy vállalja el a válogatottnak az irányítását, első szóra vállalta, és ott Cipruson, amikor egy hetet együtt töltöttünk vele, polgármester úrral, elnök úrral, akkor merült fel az először komolyabban, hogy munkát vállalhatna nálunk, ami utána szerencsére sikerült is. Márton István elmondta, hogy a hazai meccseiket péntek esténként villanyfénynél szeretnék játszani, ami egyedülállónak számít a megyei bajnokságukban. A körülményekre nem lehet panasz, az MB3-os licencnek is megfelelnénk.
Ami nehézséget okoz most a nyári felkészülés folyamán, az az, hogy a pályánkat felújítják, teljesen új talajt kap, öntözőrendszert, gyepszőnyeget fognak leteríteni, ezért most nyáron vagy albérletbe kényszerülünk az edzésekre, vagy van egy kisebb edzőpályánk, amit használni tudunk, vagy akár a műfűves pályánkat is. Azt gondolom, hogy ezt azért minden csapat megirigyelné, műfűves pályánk világítással rendelkezik, fedett lelátónk van, ami most épül füves pályánk, azon is világítás lesz, tehát azt gondolom, hogy irigylésre méltó körülmények között dolgozhatunk, és egyre inkább jönnek ki a tehetségek az akadémiánkról, amellett, hogy most is a 8. korosztályból 6 ember ment el Debrecenbe és Nyíregyházára, amellett mindig ott maradnak a srácok, mindig vannak, akik nálunk folytatják, ezért is fontos, hogy már most nyáron többen velünk tudták elkezdeni a felkészülést, 2-17 éves srác folyamatosan játszik a felkészülési mérkőzéseken. A Tarpa célja a biztos bennmaradás kiharcolása. Az ehhez vezető úton az első lépést a nyitófordulóban, hazai pályán a legutóbbi bajnok Balkány ellen teheti meg Márton István együttese. Híradónk végén nézzük a legfontosabb híreket még egyszer röviden. 12 fős cigarettacsempész bűnszervezetre csaptak le a NAV északalföldi pénzügyi nyomozói. A gyanúsítottak Nagyhódos térségében álcázott járművekkel hozták az országba illegálisan a dohányárut. A csoport 4 tagját előzetes letartóztatásba helyezte a Nyíregyházi járásbíróság. Integrált digitális városi közgyűjtemény kialakítását tervezi a Józsa András Múzeum a Móricz Zsigmond megyei és városi könyvtárral. Ennek érdekében együttműködési megállapodást is kötött a két intézmény, amely további 8 közös pontot tartalmaz. A sajtótájékoztatón Nyíregyháza alpolgármestere kiemelte, a Józsa András Múzeum egy a Magyar Posta által kibocsájtott bélyegre is rákerül majd. 7 ország 11 néptánc együttese vesz részt a 8. Nyírség Nemzetközi Néptáncfesztiválon augusztus 15-e és 21-e között Nyíregyházán. A rendezvényre többek között tajvani, orosz, olasz, horvát és portugál néptánc együttesek érkeznek, akik amellett, hogy előadásaikban bemutatják országuk tradicionális táncait, a helyi közönséget is tevékenyen bevonják a néptánc varázslatos világába. Önök a Kölcsei Televízió híradóját látták augusztus 8-án kedden. Friss hírekkel természetesen holnap este is várjuk majd önöket. Tudósításainkat addig is elérhetik honlapunkon. Én köszönöm szépen a figyelmüket, viszontlátásra! Holnapra jelentősen melegszik az idő. A nyugat-európai ciklonrendszer előtt délnyugat felől ismét egyre melegebb, száraz levegő áramlik fölénk, így hazánk nagy részére visszatér a kánikula. Estétől kiderül az ég, csapadék nem lesz. A változó irányú szél gyenge vagy mérsékelt marad, reggelre általában 14 fokig csökken a hőmérséklet. Holnap napközben derült, napos idő várható, csapadéktól nem kell tartani. A délkeleti szél helyenként megélénkül, délutánra 33 fokig emelkedik a hőmérséklet. Meleg fronti jellegű hatás van térségünkben. Nagyon erős UVB-sugárzás várható, ezért a déli kora délutáni órákban ajánlott elkerülni a napon való tartózkodást. A következő napokban fokozódik a hőség, a napsütés mellett csak kevés gomoly felhő képződik. A felfrissülést hozó hullámzó frontzóna csak szombattól szünteti meg a hőséget. A hét végén csapadékosra fordul az idő, sokfelé lesz zápor, zivatar.